Salam, mən Seydağa Nağıyev. Masallı rayonunda doğulmuşam, Azərbaycanda. 24 yaşım var və döyüş çəkim 67 kiloqramdır. Mən 13 yaşımda kickboksa başlamışam. Kickboksla məşğul olmuşam 5 il müddətində. Kickboksla məşğul olduqdan sonra həmin ərəfələrdə 3 dəfə İranda, 1 dəfə Türkiyədə, 6 dəfə də Azərbaycanda birinciliyim olub. Respublika ikincisi olmuşam yeniyetmə yaşlarında. Sonra əsgər gedib gəlmişəm. Əsgər gedib gələndən sonra boksa qədəm qoymuşam, başlamışam boksa. Hal-hazırda 2021-ci ildə, 2021-in iyun ayında. Və indiyənə qədər respublika döyüşlərində iştirak eləmişəm. Qələbəm yoxdur, amma professional boks karyeram var. Professional boksa 2022-ci ildə başlamışam və bu günə qədər 5 döyüş keçirmişəm, 4-ünü qələbə, birini isə məğlubiyyətlə bitirmişəm. Mən düşünürəm ki, 67 çəki dərəcəsində bu kastingdə professional döyüşən yeganə insan mənəm. Mən tək 3 raund deyil, 4-6 raund belə döyüşlərdə iştirak eləmişəm və sona qədər döyüşmüşəm. Mən təhsilimlə bağlı danışmaq istəyirəm. 2016-2017-ci ildə Türkiyə Universitetini oxuyurdum, Avrasiya Universiteti. Pulum olmadığına görə universiteti yarıda qoymaq məcburiyyətində qaldım və gəlib əsgər getdim. Məqsədim hal-hazırda odur ki, yenidən boksla daha yüksək məbləğlər qazanım, yaxşı nailiyyətlər əldə edib universitetimə yenidən qayıdım. And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Azerbaijan, Seydağa Nağıyev. Hát az a kérdés, hogy ki a jobb, ki tud többet, akkor nyilván a Wilson, bármelyiket is hozzák ki. És amekkora indulattal boxoltak egymás ellen, most olyan barátságosan ölelték meg egymást a végén. De hát ez így van rendjén. Mənim adım Seydağadır, familiyam Nağıyevdir. 67 çəki dərəcəsində döyüşdüm. Özüm Azərbaycanlıyam və qələbə qazandım. Rəqibimə çox sağ ol deyirəm, yaxşı döyüşdü, amma mən ondan qat-qat üstün idim. Çünki gücümü hamıya göstərə bildim. Növbəti rəqibimə də uğurlar diləyirəm ki, onun rəqibi mənəm. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Nagy Wilson. You just feel tired, you feel weak, and when you feel weak, you feel like you want to just give up. But you gotta search within you, try to find that inner strength and just pull that shit out of you and get that motivation to not give up and not be a quitter. Hölgyeim és uraim, a szorítóval a piros sarokban Nagy Wilson, Magyarország! And ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner the boxer representing Azerbaijan,
Sejdaga Nagiev! Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Sejdaga Nagiev, Azerbajdzsán! Nagiev 2 éve már a profik táborát erősíti, tehát a hivatásosok táborából jött vissza. Most amatőr szabályrendszerben küzdjön ismét. Már volt 5 meccs a profik között, ezekből 4-et meg is nyert. Most újra 3x3 perces menetidőben fog boxolni, de ha nyer, akkor ugye majd a menetszám is növekszik, és gyakorlatilag ott folytatja, ahol abba hagyta, tehát a profiknál. Egy kis nagyon gyors információ megosztás, ugye, hogy a novembertől kezdődő, illetve folytatódó. Valamennyien tudni volna, aki szorítóval lépett a Hellboxing Kingszel. Negyed döntőbe és elődöntőbe 4 menetes profi szabályok szerinti mérkőzések zajlanak, majd és a döntőbe pedig 6 menet, és a piros sarokba pedig Nagy Wilson, ugye, aki az egyik legszebb ökölyvást mutatta be az elmúlt napokban. Így van, nem győztem én is hangsúlyozni, hogy mennyire fifikás, pengés, szép boxot mutatott. Egy jóval erőszakosabb ellenfelet kapott most. Ugye beszéltük azt, hogy kellenek tőle is azért azok az ütések, aminek már azért súlya van, de nagyon szépen kezdi a menetet. Egy értékelhető fej- és testütése már is volt. Igen, és nagyon érdemes lesz odafigyelni Wilsonnál, hogy ahogy üt, azonnal, ahogy szöget vált, pozíciót vált, játszik, folyamatosan mozog törzsből. Kemény. És ahogy védekezik, nézzük meg, ahogy az elhajol, visszalép, hárít. Nagyon meghúzogatja az igazítéseket. Igen. Ezek szinte mind fedezékre mennek, ez pedig tarkóra ment, nem volt értékelhető találat, bírójelzés. Hát ugye Nagiev vele, ahogy mondtuk, ugye ő már profi gúnyos, nyilván ott sokkal nagyobb jelentősége is van a hangsúlyos ütéseknek, és ő valóban minden ütését meghúzza, de nagyon-nagyon kell figyelnie Wilsonnak, hogy belefigyeljen egy hangsúlyos ütésbe. Tehát most is közel marad, de azért jóval fegyelmezettebben fönt van a keze, vagy ha úgy tetszik, zártabban védekezik. Tehát most nem csak törzsből oldja meg azért, most azért a keze is fönt van. Szép, eredményes, vagy nagyon hatékony balkéz volt. Megint után 3-szor most már. Testre is talál. Fejre. Ó, de jók ezek a balok. Hát ez gyakorlatilag mind talál, egytől egyig. Azért az feltétlenül Erdei Zsolt tanítványainál azért látjuk a bal egyenest. Igen. Nála látjuk, hogy a Kisleventén is láthattuk tegnap, hogy milyen szenzációsan használta a jabet Levi, most Wilsonnál is látjuk, pedig ugye ezt az első napokban felfigyeltünk rá, hogy ilyen hiánycikk lett a bunyóban a bal. Jó, egytal megint 3. Erdeinél ugye, hogyha nem gyermekkorában nem ragadt volna rá a madár becenév, akkor a Mr. Balegyenes is lehetett volna akár a neve. Igen. Zsolt pontosan tudja, hogy akkor a jelentősége van egy jó első kéznek. Ez most talált az utolsó egy kicsit, de az első 2 az fedezékre ment. Ez is csak súrolta, nem? Inkább csak súrolta, igen, ott is azért volt egy... Ott volt a kesztyű, csak egy picit befért az azeri ökle. Szép elhajlás és közellépés, ezzel is hatástalanítja az azeri támadását. Szép, egymás követő 4 találat. Nagy Wilsontól. Hát ilyet azért nem nagyon látunk, de én még VB-n sem nagyon. Hát ez a jelenet sor, ez világszínvonal. Ez világszínvonal volt, tényleg nem akarok túlozni, de egyszer nem tudom nem ezt mondani, mert valóban ezt érzem és ezt gondolom. Ez ahogy dukingolt és aztán mellé lépett, ütött egy balfelütést, tehát ezt csak a legnagyobbak tudják.
hihetetlen ökölvívó érzéke van Wilsonnak. Hát nagyon egy született ökölvívó. Nagyon örülök, hogy jelentkezett erre a tornára, és nagyon örülök, hogy itt van, mert egy nagyon komoly színvonalat hozott magával ebbe a showba. Fantasztikus szín. Tényleg élmény nézni minden. És ezt nem azért mondjuk, ugye, mert magyar ökölvívó, mert itt azért ámuldoztunk jó néhány külföldi bunyóson is, hogy mennyire kemény, mennyire képzett, mennyire jó nézni a stílusát. Tehát ez nem elfogultság, ezek tények. Ő csinál olyan dolgokat a szorítóban, amit nem lehet tanítani. Ha nincs hozzá érzéked, akkor ezeket nem lehet azért ilyen magas szinten begyakorolni. És vezet is. Vezet, egy pontozó a kék saroknak adta a menetet, és 2 pontozó pedig Nagy Wilsonnak. Eddig nagyon jól boxol Nagy Wilson, pedig nagyon-nagyon jó képesség és nagyon erős ellenfele. Sajnos összefejeltek, remélem, hogy nem lesz belőle sérülés. Szépen talált viszont az Azeri itt az elején. Igen, aktívabban jött be most azért az Azeri. Volt egy pár értékeltő találata. Igen, nagyon-nagyon fontos lesz Wilsonnál, hogy folyamatosan fókuszban maradjon, egy pillanatig ne lankadjon, mert jóval keményebb az Azeri, tehát ütőerőben azért egyértelműen az Azeri a jobb. A védekezésre továbbra is 100%-ig oda koncentrálni, és tutira ütni. Most a menet eleje az Azerié. Igen. Wilsonnak egy picit vissza kell jönni, aktivizálni magát a hajlásokkal, a visszatámadás. Szép volt ez a testfelütés, 2 is. Előtte ment egy balhorog is fejre, az is szerintem talált. Megint jók azok a balegyenesek. És kell is egyébként, hogy ne tudjon fellépni az Azeri olyan tábba, ahonnan azokat a kemény, mint ahogy most is. Szép az a bal, nagyon jó, 3 értékeltő bal egyenes egymás után. Így van, és aztán egy szép elhajlás. Hát ez fogásból jött, de tény, hogy talált fel az Azeri. Nagyon jó volt. Nagyon szép volt ez a jobb horog, jobb felütés után a fejre. Szép. Megint 2 szép ütés tőle, odafér az a bal. Itt is az is befigyelt, ez a jobb horog most, és előtte 2 felütés testre. Szerinted kiegyenlítette a menet elején? Én azt gondolom, hogy visszahozta magát ebbe a menetbe, visszahozta, most már őt látom elő. Most nagyjából mondjuk az eleje inkább az Azerié volt. Most az övé már. Az övé. Ami most következik, az dönti el szerintem a menetet. Hát de most ez nagyon szép. Így van, és ezt kellene többet továbbra is balkézzel dolgozni, mert egyértelműen zavarba hozza az azeri versenyzőt. Wilson balkeze megint, és megint. És a jobb felütés. Azt a mindenét. És hát ezek a dukingok ott egészen közelről, ezek a dukingok. Gyönyörű. És nagyon higgadt továbbra is, azon kívül, hogy amellett, hogy folyamatosan talál, és az Azerinél azért szerintem egy picit kiüthette magát a menet elején, mert azért nagyon megállt. Most éppen talált egy jobbal. De szerintem elbizonytalanította inkább, ez a gyönyörű felütés. Elképesztő érzéke van Wilsonnak tényleg. Megint 3, 4, 5, nem is tudom számolni, mennyi volt ez. Jó. Most már azt hiszem, hogy ő átvette a vezetést. Ó, de szép. És ahogy leforog onnan, irányváltoztatások. Már majdnem emlékeztet a Lomacsenkóra, egy mozdulat, nem szeretnék túlzásúba esni persze. Klasszis teljesítmény. Úgy de szép. Itt a végén mondjuk az Azeri búcsúzott egy... Igen, de előtte megkapott. Hát nem is kevesen. És aztán meg egy 2 bal egyenes. Nagyon szép volt. Klasszis teljesítmény. Hát ilyen, továbbra is tartom, hogy ilyen pengés ökölvívást senkitől nem láttam ezen a tornán, mint Nagy Wilsontól. Láttam fantasztikus produkciókat, de ezt a szellemességet, raffinériát, tényleg könnyedséget, ahogy ő boxol, amilyen magától értetődően csinálja meg ezeket a hihetetlen mozdulatokat, dukingból való visszajövetelek, jobb felütésekkel fogadja fejen az Azerit, ezeket senkitől. Ilyen érzéke van, azt nem értem, hogy nem világbajnok még Wilson. 2-szeres ifjúsági magyar bajnok. Egy hosszabb kihagyása volt, ezt azért tegyük hozzá. Egyébként 2-1-re kapta meg ezt a menetet Wilson megint.
Van, akiben jobban nyomot hagyott a menet első fele. Hopp, most megint az Azeri kezdett egy jó ütéssel, és úgy látszik, hogy tudja, hogy most nagyon kell jönnie. Kérdés, hogy lesz az Azerinek energiája végig ezt a nyomást tartani. Ó, de szép! Ó, nagyon jó. Ezek az irányváltások, nagyon. Ezekkel tudja elbizonytalanítani az Azerit. Nagyon fontos, hogy ne maradjon ott Wilson. Üttessen luftot, előzze meg bal kezekkel, és forogjon le. Menjen csak az Azeri energiája, és bizonytalanodjon el. Nagyon szép leforgás. Hát Nejeko ezt nem iskolázta be madárra. Ó, nagyon szép, és fejjel. Tehát gyakorlatilag ezt nagyon kevesen tudják és merik megcsinálni, hogy egy fej biccentéssel hatástalanítja a felé érkező ütést. Ez semmi, ez talált, ez is. Igen, és itt jön a válasz, nem is kell. 3 jobb felütés fejre, nagyon és szép. A harmadikkal szépen kiemelte Nagyiev fejét. Hoppá, az ott befért, mint hogy egy pillanatra megcsípte volna, de lehet, hogy ez csak a remény beszél belőlem. Egy kis tánc is belefér. Igen, ez kesztyűre ment most. Most talált a bal. Hoppá, és az Azeri a forvédő pont. Azeri is talált egy ütéssel. Egyértelműen ütés nem volt megrendítő erejű, de pont úgy találta, hogy kirepült a fogvédő. Természetesen nem szándékos fogvédő kiköpésről van szó. Madár a szemével adott most utasítást. Nem is kellett mondania semmit. Ó, de szépen, jól jött vissza. Szép. Jól kezdett az Azeri, de a rosszul jött ki belőle. És megint a bal kéz most testre. Nem szabad ott maradnia egy vonalban, egy ponton. 2-3 találat is zsinórban. Ez az. Azóta sajnos talált. Igen, most ez nem tudom, most visszajött Wilson 2 felütéssel. Nyomja őt az Azeri hátra, nem engedi, hogy ki kellene jönni Wilsonnak, és egy kicsit, hát nem tudom miért megy most bele ebbe. Ja, és a kötelet fogja azért az Azeri, hogy... Igen, nem, lehetett látni, hogy semmiféleképpen nem akarja onnan kiengedni Wilson. Tarkó, ez nem értékelt ütés, ez pedig a háta közepére egy szabálytalan ütés. Ez talált, ez most talált ismét. Ott maradni. Ez most, a szép most Wilson jött vissza 2 ütéssel. Utolsó 10 másodperc. Több a közelharca kelleténél Wilson szempontjából. De ezért megoldotta ezt is. Az első 2 menetben jobban tetszett Wilson, mint itt a harmadikban. Itt most nagyon-nagyon nyomult az Azeri, és az Istennek sem akart onnan kiengedni. Ettől függetlenül nekem összkép alapján egyértelműen Wilson győzött. Nálam az első 2 menetet simán elvitte, és abban sem vagyok biztos, hogy ezt nem, hogyha csak a tiszta találatokat nézzük, de itt ugye sokat nyomat alatban is, hogy ki az, aki inkább forszírozta, bunyolt, aki irányítani akart, aki többet ütött, és azért volt az Azerinak egy-két tényleg pontos ütése. Hölgyeim és uraim, ezen a mérkőzésen megosztott pontozással győz. Ladies and gentlemen, this bout winner by points, split decision, the boxer, blue corner. Hát azt nem lehet mondani, hogy lejt a hazai pálya, finoman szólva. Az első 2 menetet nagyon tisztán vitte Wilson egy mestermunkával, véleményem szerint. A harmadik menet szűken odaadható volt az Azerinek. Matekból nem vagyok erős, de persze... Ugyanúgy láttam, ahogy te az első 2 menetet egyértelműen elvitte Wilson.
legyen csak 10-9, és hogyha a harmadikat elvesztette, azt is csak maximum 10-9-re, tehát nálam sem jön ki a matek. Na de hát jó, tudjuk, hogy az ökölvívás egy rendkívül szubjektív sportág. Mən Seyid Ağayev ikinci döyüşümü də qələbə qazandım. Allah'a çox şükür. Özümə inandım. Əsl xarakterli döyüş göstərdim. Azərbaycanı düzgün bir şəkildə təmsil elədim. Allah'a çox şükürlər olsun ki, mənim yanımda oldu. Mənim qələbəmə ancaq o izin verdi. Onu deyə bilərəm ki, finala çox yaxşı hazırlaşmışam. Allah'ın izni ilə finalda qalib olub $100.000 götürəcəm. Thank you very much.